Ne vigyel! Mi az Isten ez már megint? Kikapcsolták az áramot! Arcátlanság! Nyilvófejem kiégette a biztosítékot! Nyilvófejlesztás, mikor lesz ennek vége? Rögtön kész. Én arra szeretnék választ kapni, hogy mikor fejezi be felelőtlen kísérleteit, amelyeknek következményeit a lakók kénytelenek eltűrni. Már kész is. Ha ön, kedves Iván Vassziljevics, tudná, milyen nagyszerű újításon dolgozom, milyen kísérleteket végzek, akkor nem az érdekfeszítő kísérleteit lehetőleg a munkahelyén végezze. A lakásában a villamos energiát kizárólag békés célokra használhatja. Ezt ne felejtj el. Hányszor ismételjen még el magának? Szabadságon vagyok, ezért dolgozom itthon, és ráadásul a kísérleteim teljesen Hát ártalmatlanok. én, mint a közképviselője, megtiltom önnek, hogy kísérletezgessen. Ma még csak a vezetéket teszi tönkre, holnap már földgyújtja a házat. Oh. Hülye.
Hát ez meg hogy kerül ide? Felháborító. Érthetetlen. Érted már? Fokozni kell a feszültséget. Hogy veszélyes? Persze, hogy veszélyes. Rizikó nélkül nincs fejlődés. Любовью встретиться проблема трудная. Планета вертится, круглая, круглая. Летит планета вдаль, сквозь суматоху дней. Нелегко, нелегко полюбить на ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. А где-то есть моя любовь сердечная, неповторимая, вечная, вечная. Ее давно ищу, но в суматохе дней нелегко, нелегко повстречаться с ней. Звенит январская вьюга, а ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда, никогда, а потом не найдут никогда. Előre félek. Hogy fogom ezt neki megmondani? Gyűlölöm a botrányt. Minden veszekedés halálosan fáraszt. 3-szor váltam el. Igen, 3-szor. Pétya nem számít. De még egyszer sem voltam ilyen izgatott. Nekivágok. Indulás. Súlik, így nem lehet élni. Tönkretesz téged ez a masinát, ez lehetetlen. Ez a masina a dicsőséget szerez nekem, és neked is. Valóban? Bocsáss meg, drágám, hogy zavarlak, de őszintén meg kell mondanom neked, szörnyű dolog történt velem. A kávéházban ellopták a kesztyűmet, és szerelmes lettem valakibe. Felfogtad, amit mondtam? Miért olyan fontos egy kesztyű? Nem a kesztyűről van szó. Értsd meg, beleszerettem valakibe. Végre. Megmondtam. Csak ne rendezz jelenetet, és ne vitatkozz. Hogyan? Azt akarod tudni, hogy ki ő? Nyilvánvalóan azt gondolod, hogy Molcsanovszkiról van szó. Nem találtad el. Superman? Nem, megint tévedtél. Na jól van, nem árulok zsákba macskát. Az illető, a filmrendező Jakin. Úgy. Ez aztán fantasztikus. Ilyen először fordul elő az életemben. Tudtodra adom, hogy holnaptól kezdve nem élek veled, te meg azt mondod, hogy úgy. Ez modortalanság. Azaz olyan szőke, magas. Hát,
Ez aztán több a soknál, hogy valaki ennyire ne érdeklődjék a felesége iránt. A szőke az Molcsánovszky. Jegyezd meg magadnak, Molcsánovszky. Jakin az tehetség. Hogy? Azt kérded, hol fogunk lakni? Még ma Gágrába utazunk helyszínt választani a filmforgatáshoz. És aztán majd adnak neki lakást, ha csak nem hazugság, amit mond. Biztosan hazudik. Milyen undok tudsz lenni. Féltékenységből neki támadsz valakinek. Az nem lehet, hogy valaki minden percben hazudjon. Tudod, sok álmatlan éjszakát végig gondolkoztam, és arra jöttem rá, drágám, hogy mi sajnos nem illünk egymáshoz. Gondold csak meg, az én világom a film, a színművészet. Ez hihetetlen. Én bámulom a nyugalmadat. Figyelj, Sulik, most egyszerre rám jött, botrányt szeretnék. Felesleges. Úgy gondolod? Hiszem. Aha. Hát, szervusz, Surik. Ja, egyelőre ne jelents ki a lakásból. Sosem lehet tudni. Annyi minden előadódhat. Alexandr Szergejevics, egy pillanatra mondja meg, legyen szíves a feleségének, hogy Anna Ivanovnának külföldi szöveteket kínált a manikűrös nője. Tehát, hogyha ő is venne belőle, még ma menjen Nem tudom átadni az üzenetet, mert a feleségem elutazott. Hova utazott? Kaukázusba a szeretőjével. Hogy a szeretőjével? És ez maga csak ilyen nyugodtan mondja? Eredeti egy ember. Bocsássa meg, asszonyom, dolgom van. Szerintem maga tehet róla. Ha én lennék a felesége, én is ott hagynám magát. Tudja, ha maga lenne a feleségem, én kiugranék az ablakon. Tolok. Stomatológiai intézet? Halló! A 62-es melléket kérem. Lenne szíves kérem a telefonhoz hívni Anton Szemjonovics Spákot. Nagyon szépen köszönöm. Önt kérik, doktor úr. Ki az? Valamilyen nő. Ne csukja be a száját. Tessék, parancsoljon. Anton Szemjonovics, csak hogy hallom magát. Megmondaná, hány óráig dolgozik ma? Én egy színésznő vagyok. Nem, még nem ismerjük egymást, de nagyon szeretnék megismerkedni magával. Szóval ma délután 4-ig rendel? Akkor később még felhívom. Tudja, én nagyon kitartó vagyok. Várom. Nos, akkor folytassuk. Véletlenül egész jó helyre jöttem. Elvtársak, felesleges pénzüket gyűjtsék takarékbetétben. Persze csak, ha van felesleges. Mi köze önnek ahhoz, hogy mi történt köztem és a feleségem között? Ha úgy döntöttünk, hogy elválunk, akkor elválunk. És ez azt hiszem, hogy magánügy. Téved, kedves barátom, ez igenis nagyon fontos közügy. A maga válása nagyon lerontaná a ház statisztikáját. Végül is mondja meg, mit akar tőle. A ház lakóinak nevében arra kérem, hogy halassza el válását a következő negyedévre, megértette? Utána annyiszor válhat, ahányszor csak akar. Ha magát hallgatja az ember, az az érzése, hogy félrebeszél. Ezt meg hogy értsem? Kötelességem visszatérni erre a gyanús masinájára.
Kérem, Alexander Szergejevics, nagyon kérem, jelentse be, mert különben bejelentem én. Álljon meg! Várjon! Ebben a szerkezetben nincs semmi gyanús. Egyszerűen csak megalkottam az időgépet. Szóval segítségével behatolhatok a térbe, és visszajuthatok a múltba is. Visszajuthat a múltba? Pontosan. Ilyen kísérleteket Alexander Szergejevics kizárólag az illetékesek hozzájárulásával végezhet. Várjon, Iván Vassziljevics, az én gépem felmérhetetlen hasznot hoz. Jöjjön, mindent elmagyarázok. Végeztem. Na, nézzük csak. Na és most kipróbálom az időgépemet működés közben. Történelmi esemény tanulja lehet. Az első fázisban kis távolságra, kis szöggel. Figyeljen, most behatolunk a térbe. Ugye megmondtam? Sikerült! Mi történt? Mi véletlen ez? Magyarázza meg! Alexander Szergejevics, hová lett onnan a fal? Mi történt? Érthetetlen. Itt az előbb még fal volt. Simó fejemben más a falért a törvény előtt fog felelni. Törvény előtt? A masinájával eltünteti a lakásokat. Sopánkodik egy fal miatt. Igenis, sopánkodok, a fél lakást tönkretette. Nem tettem tönkre A semmit. szemem láttára történt. Láttam már néhány csodát. No, de még ilyen? Bocsásson meg, de kit tisztelhetek? Hogy ki vagyok? Azt kérdezi? Igen. Én Anton Szemjonovics Spák barátja vagyok. És mit keres a lakásában? Hogy mit keresek? A lakásában? Igen. Várom a barátomat. Maga másra gondolt? Hogy kerül a lakásába, mi alatt ő a munkahelyén dolgozik? Hagyja már abba a nevetséges kérdezősködést. Ne is törődjön vele. Érti? Kinyílt előttem a tér. Elértem, amit akartam. Mondja, ezentúl bármilyen falat el tud távolítani? Falat? Találmánya felbecsülhetetlen értékű. Szívből gratulálok. Köszönöm. Elárulnám, mit bámul rajtam, öregapám? Tudtommal nem nő virág a fülemből. Sötét gyanú kínoz engem, kérem szépen. Magán pontosan olyan antilop kabát van, mint amilyen Spakké. Ember, mit beszél? Kabát, antilop. És úgy gondolja, hogy Moszkvában csak Spáknak van antilop kabátja? Mi a vezetékneve? Én az Akadémiai Kis- és Nagy Színház művésze vagyok. És a vezetéknevem?
Én ahhoz túlságosan ismert vagyok, hogy meg kelljen neveznem magam. Vissza akar jutni a barátja lakásába? Kinyithatom a falat. Nem, szívesebben nézegettem a gépét. Nagyon megtetszett nekem. Igazán örülök. Maga az első, aki látta. Az első igazi tanú. Eddig még mindig csak vádlott voltam. Egyre bámul. Lukat néz a hasamba, öreg fiú. Fel tudják fogni ésszel, hogy mit láttam. De még mennyire? Mondja csak, kérem. Mondja csak, kérem, a boltok falát ugyanilyen lehet tüntetni? Ó, ez aztán a hasznos találmány. Maga a magnetofonnal jött a barátjához? Értse meg, itt most nem a fal a lényeg. Mikor már túl vagyunk az összes falon, beleszáguldhatunk az időbe. Feltárul előttünk a tér, vagy éppen visszamegyünk 200 vagy 300 évvel korábban. Igen. Még nem válaszolt a magnetofonnal kapcsolatos kérdésemre. Köpök magára. Ó, micsoda nagyszerű gép ez. Feltétlenül határkövet jelent a tudomány világában. Újfent köpök magára. Nem bírok ellenállni. Most azonnal visszaszáguldunk a múltba. Megnézzük az ősi Moszkvát. Gondolja meg, Timofej-elvtárs, mielőtt kirándulást tesz az ősi Moszkvába. Az illetékesek engedélye nélkül. Bocsánat, mit óhajt? Ha még egyszer megzavarod az akadémikus polgártárs kísérletét és a technikai haladás útjába állsz, én téged... Nyugi. Értem. Mindent bele. Reszkedek. Csak bátran, én itt vagyok. Jámborságos Kuzma Szent-Igumé. Mi, Iván Vasziljevics, minden oroszok cárja, alázattal köszöntünk. Ír tovább. Látja, ez maga. Rettegett Iván. A Krisztusát. Mamma mia. Átkozott. Távozz tőlem. Jaj, nekem gyalázatos volt. Bűnömben megrögzött bűnösnek. Elkárhozom. Az ördögjöttel értem. Távozz! Menekülj! Kinek telefonálsz, kisbarátom? Rendőrségre? Tedd le a kagylót. Tessék? Tedd le azt a kagylót. Mit tegyek le? A kagylót. Nem teszem le. Tedd le a kagylót. Miért tegyem le a kagylót? Felfogtad, mit mondtam neked? Tedd le azt a kagylót! Szétverem a pofádat! Jaj. Hol vannak a dímok? Fogjátok fel, pályázatok! Hol vannak? Hadd kapoljátok! Adjátok a fejüket! Neked visszamondni! Hol pedig itt? Álljon meg, várjon!
Befalasztak. Befalasztak a démonok. Lám, mit tesz az életadó kereszt? Hol a cár? Kevesebbet kell inni? Hogy ezek milyen lármát csapnak? Csak halucinálunk, ezek már réges-rég halottak. Látja? A halottak szépen lövöldöznek. Ez kinek szól? Neked? Nekem? hogy nem vagy démon. Nem vagyok sátánördög, már ezerszer elmagyaráztam. Ne csald meg cárodat hazug beszéddel, nem emberi rendelésből, de Úristennek akaratjából cárod. Én azon egyáltalán nem vitatkozom, hogy maga cár Iván Vassziljevics, de... Jaj nekem, Iván Vassziljevics. Nem akarok elkárhozni, varázsló, vigyél vissza engem a palotába. Nem tehetem, értse meg, a csatabárt minden tönkretett. Majdék, varázsló. Köszönöm, Iván Vassziljevics. Rövid zárlatot okozott, az összes tranzisztor kiégett, és amíg újat nem veszek, nem tudom magát visszaküldeni. Akkor hát vásárolj! Az összes bolt zárva van, most tartják az ebédszünetet. Jaj, nekem. Jaj, Nyugodjon meg. nekem. Nyugodjon meg, Iván Vassziljevics. Mondja, vodkát iszik? Ánizsos? Igen. Ánizsos vodkám sajnos nincs. Mondom, ánizsos vodkám nincs. Sztálicsnaja. Így van. Előbb megpróbáld te a poharat. Mire való ez? Így áll csak. Azt hiszi, mérget akarok itatni magával? Drága jó Iván Vassziljevics, ez már nem szokás. Manapság hamarabb felfordulhat a heringtől, mint a vodkától. Igyék csak bátran. Egészségbe légy. Köszönöm, alásom. Fenyítsd meg a sáfárnédat. Majd megfenyítem, csak harapja hozzá valamit. Szóval gépelyeket szerkesztesz. Nálam is volt egy ilyen az udvarban, szárnyakat csinált magának. Na és? Mit na és? Ágyúporos hordóra ültettem, hadd röpüljön az éghez. Miért volt ilyen kegyetlen? Nem iszom, Iván Vassziljevics, köszönöm. Tisztelsz engem? Hogy kérdezhet ilyet? Akkor így áll. Csak keveset. Stop. Na, egészségbe légy. Egészségére. Egy szóval, fiam, te itt laksz. Hát, elég szűkös a kamorád. Biztos, hogy nem cári palota. Hát nem is az. Azért mégiscsak főbérlet. Hol van a bolyárnéd? Templomba ment? Az én bolyárném a szeretőjével, bizonyos Jakinnal. Ma a Kaukázusba szökött. Hazudsz. Esküszöm. Már üldözik?
Ha megfogják őket, az első dolguk az legyen, hogy Jakint karóba húzzák. Megértetted? Minek az? Mit csináljak, ha szeretik egymást? Kívánom, hogy legyenek boldogok. Micsoda anyámasszony katonája vagy. Magasságos teremtő. Én csak beszélgetek itt. Közben otthon meg a svédek elfoglalják Kemát. Bojár, tüstén küldj engem vissza. Fuss, vásárold meg a tranzisztorokat. Egy pillanat. Nem érek rá. Hívjon vissza később. Én is veled megyek. Az utcára? Lehetetlen. Várjon meg itthon. Nagyon sietek. Egeknek egei, te Bojár, nagyon szedd a lábad. Sietek, nekem is fontos, ő miattuk. Vissza kell hoznom. Mi lehet velük? Nem tudom. Fejük csapja a bakó, ennyi az egész. Ennyi. Ebbe kell évették őket. Élve fogjátok el a démonokat! Olyan Isten nincs! Öltöz vagy megöllek!
со мной, подруга, семиструнная вся душа, полна тобой, а ночь такая лунная игра. Да еще раз, да еще много раз. Да еще раз, да еще много раз. В чистом поле васильки, дальняя дорога. Сердце рвется от тоски, а в глазах тревога игра. Да еще раз, да еще много раз. Эй, да еще раз, да еще много раз. Na, hogy áll? Egy cseppet se hasonlítasz rá. Felkötöm az állatot, hogy ne vacogja meg a fogaid. Te szerencsétlen. Inni? Na, rögtön értelmesebb lett az arcod. Lesz szíves mellőzni a megjegyzéseit, jó? Ülj le! Foglalkozz államügyekkel. Mi? Vedd a botot. Ja. Diktálj. Mi az Isten diktáljak? Hát, cár és nagyherceg ismételd egész orosz hon. Cár és nagyherceg ismételt egész orosz hon. Ne ismételd azt, hogy ismételd! Nyugalom. Öljük meg a díjat! Jelenszőket! Ott tartottunk, mi, Iván Vasiljevics. Leírtam? Vesző? Hol a felébe tekereg a titkárunk? Mi a baj, elvtársak? Azt kérdeztem, pajtikáim, mi a baj? Ki engedte meg nektek? Ki engedte meg, hogy betörjétek a cári lakosztály ajtaját? Talán azért rakták oda az ajtót, hogy ti betörjétek? Folytassák, kegyelmes uram. Mely hódolattal? Pontos vesző? Kérdeztem valamit, kis katonák, várom a választ. A cár köztünk van. A cár atyuska itt van. A cár atyuska nagyon haragos. A cár itt van! Ne ülünk! Hol a fenébe lenne? A cár mindig a helyén van. Engeszteltessél meg, tényességes nagyurunk! Az ördögök téged elragadtak, mi ültöztük őket végig a palotán. De elfogni? Sehogy sem sikerült őket. Mi is láttuk, nem is akarjuk letagadni. De a démonok felszámolták magukat, így hát a pániknak egyszer és mindenkorra legyen vége. Te ki vagy? Felpán! A cár kancellárius deákja. Jól van, Fegya. Akkor te itt maradsz. A többiek hagyják el a cárnak kiutalt lakrészt. Népiesen szólva, ki innen! Törmegy rájuk. Márs! Ne végeztes ki engem, hatalmas uralkodó! Elég a nyafogásból. Minek verdesed magad a padlóhoz? Mi lehet hatalmas cár? Ajajajajaj! Csak nem esett valami bajod? Ne hallgass, te fafej. Nem lejsztolok helyetted. A fogam fáj. Gyulladásba jött. Érted? Nem maceráld a szárt! Ja, igenis. Fegya, ne hajlongj már. Olyan vagy, mint akit a görcs rángat. Na, ismerkedjünk meg. Szolgálatodra, bolyár. Hirtelenében meg nem ismerlek. Te herceg vagy? Igen? Hát, ha te mondod, mi ebben a csodálatos? Hogy jutottál a cári termekbe? Az ajtó zárva volt. Cáratyuska, ki ez a bolyár? Nem tudom, Spak polgártárs barátja. Mekkora ökör. A cáratyuska azt mondja, hogy én Miloszlavszki herceg vagyok. Megfelel ez neked? Jaj! Ja, kísértett! Ne csavarodtál! Beszélj már! Téged a minap kivégeztek. mondhatom, szép híreid vannak. Saját házad kapujára szegeztek. A minapában. Cári parancsra. Ha? Igen. Köszönöm szépen. Kivégeztek. A te parancsodra. Gyorsan húz ki a csávából. Miért nem szólsz már, te dög? Ja, tudom már.
Nem engem végeztek ki. Hogy is hívták azt az illetőt? Na? Haramia Ványkának. Aha, engem meg Zsorsnak hívnak. A bandita meg én csak névrokonok vagyunk. Jól mondom? Jól mondom, vagy nem? Hallod, ő mondta. Már megint mit üvöltöznek? Tudd meg, mit akarnak, jó? Szolgálatodra. Csáratyuska! Alattvalóin látni kívánnak! Örvendeznek! Azt már nem. Most nem érünk rá. Egyáltalán. Mindenek eljön az ideje. Katonákat azonnal el kell küldeni valahová, érted? Hallgat az átkozott. Mondd csak, Fegyuska, nincs valami jó háború mostanság? Tőlem kérdezett, herceg. A svéd folyton támad. A tatárkán Izjumban bitorol és gyilkoltat. Na nem mond. Igen. Megengedte ezt neki valaki? Ne végeztes ki! Állj fel, Fyodor. Te erről nem tehetsz. Ülj oda. Írjad. Cári ukáz. Megparancsolom, hadaim induljanak felmorzsolni a tatárkánt. Űzzék ki őt Izjumból. Tegyél pontot. Pont. Írd alá, Cáratyuska. De hát nekem nincsen jogom, hogy ilyen történelmi okmányt aláírjak. De hát mondtam, hogy nekem nincs jogom hozzá. Mit, Fegya? Mondd meg nekik, ne siessenek vissza. Útban hazafelé, vegyék be Kazányt, még lendületben lesznek. De hiszen, bátyuska, Kazány már rég a miénk. Nagy harcban foglaltuk vissza. Igen? Hát, akkor ezt elsiettétek. Ne végeztes ki! Jól van, ha elfoglaltátok, nem baj. Csak nem adjuk vissza nekik. Na, futás! 5 perc múlva itt egy katonát sem akarok látni! Na, alakulnak a dolgok.
franc feltalálóba, hogy nem tudja visszaforgatni a masináját. Jó ég, hogy milyen botrány vár engem otthon. Hogy? Nem mondtam meg a feleségemnek, hová megyek. Értem. Komplikált ügy. Alexandr Szergejevics, ne haragudjon, hogy most zavarom, amikor ilyen súlyos gondokkal küzdködik. A férjem nincs véletlenül magánál? Ha? Már mindenütt kerestem. Ilyen aljas gazember. És én, buta kis liba, elhagytam érte a férjemet. Surik, itthon vagy? Surik! Surik! Hát ez meg mi? Úristen! Ennek a gazembernek a csomagját hoztam el. Ó, én őrült! Nem elég, hogy botrány csapott, mindennek elmondott a filmgyárban. Ráadásul elvitte a bőröndömet is. Már a repülőtéren kéne lennünk. Karp Szaverjevics, hihetetlen, hogy mi együtt fogunk utazni. Várj rám, s én megjövök. Halló, anyuta? Nagy hírt kell közölnöm veled. Most rögtön Gágrába repülök. Méghozzá Jákinnal. Remélem, Zinaida Mihajlovna ön magától is rájött, hogy a stúdióban rendezett botrány után köztünk mindennek vége. Karp Szaverjevics, ön egy gazember. Adja vissza a bőröndömet, ez az öné. Remélem minden holmi megvan. Szerencsétlen flótás, gazember! Én elhagyom a férjemet, ezt a szent embert, és a vele járó összes kényelmemet. Egy ilyen zseniális feltalálót. Felcserélek egy ilyen szoknyavadás csibésszel. De jó ég, micsoda szöveg, milyen nagy szavak. Most jönnek még csak az igazi szavak. 2 órával az utazás előtt. Ott találok nála egy kis ázott madárijesztőt, akit persze ő szorosan magához ölel, és minden szempontból úgy viselkedik, mint egy utolsó gazember. Egy jelenetet próbáltam vele, ezt már megmondtam. Ez nekem szakmai kötelességem. Profession de foi. Ebből elég. Torkig vagyok magával. Ott hagyom a produkciót, és átszerződök Vladimir Koszolyhoz, méghozzá a Boris Godunovba. Koszoly egy gicsgyáros. Maga meg tehetségtelen. Én játszom nála a cárnit. Koszolynak nincs színésze, retteget Ivánra. Mi? Hogy neki nincs Ivánja?
Én már próbáltam is vele. Igen, és hol próbáltak? Itt! Pontosan ebben a szobában. És ki játszaná Boris cárt? Na? Miféle Boris cárról beszélsz? Boriskán! Ki ez az alak? Boris cárságra tör? Hát maguk csak ugyan próbálnak. Az álnok fajzat jóságomért így fizet gonoszsággal? A kígyó szívű önnön fejére tenne koronát? Halállal halljon! Te jó ég, micsoda alakítás. Bravo, bravo. Hát, megkérem, folytassa. Sérteni merted a bolyárnét, eblelkű. Nagyszerű, példátlan, zseniális. Figyeljen csak, maszkban nem ismerek magára. Hogy is hívják? Szergej Bondarcsuk? Nem. Juri Nikulin. Ó, nem. Édes Istenem. Inocentis Moktunoszki. Késott. Hogy nem tudok én erről? Rühös himpellért élt előtte! Mi az, berúgtál? Nesze te! Kuszafajzat! Nem arra! Te kurva fiházasság tör! A markomban vagy Isten tagadó házasságtörő férje! Ez egy valódi igazi cár. Vagy hogy csajtad! De kura fi! Térd előttem! Este féreg! Ütött az utolsó órát, te kurva fiakin! Imádkozundok állat! Úgy húz az életet! Ja, maguk próbálnak, Zinaida Mihajlovna. Igen. Próbálunk. Milyen próbáról beszél? Hívják már a rendőrséget. Hová te? Sehová. Milyen természetesen játszik. A cár olyan tipikus. A tömmegbízott bunsára hasonlít. Aha. Képzelje, Zinaida Mihajlovna kiraboltak. A rendőrök megígérték, hogy kutyát is hoznak. Ki embere vagy? Bocsánat, művészpolgártárs, nem értem. Hogy ki embere? Kinek a jobb ágya vagy? Bocsásson meg, de nem értem, mit Kérem kérdez. szépen. Teremtő, micsoda híg agyú paraszt! Milyen jogom mondja azt nekem, hogy higagyú paraszt? Micsoda beszéd ez? Csak a szerepét mondja, a szerepét. A jelenet így kívánja. Az ilyen jeleneteket, ha lehet, ne rajtam gyakorolják. Hihetetlen, hogy egy ilyen házban lakom, kirabolnak, leparasztoznak, közben pedig áldásharcot folytatunk, hogy elnyerjük a kultúrát ház címén. Ez egy agybaj, agybaj. Alávaló hitehagyott féreg, a bolyárnétól kérget, élet vagy halál. Élet. Élet, nagy uram. Könyörgök neked, hatalmas uralkodó. Hát ilyen. Na, legyen, ahogy kívántam. De... Jól figyeljál rám, Karp. Csak nagyon kérem, nyugalom. Ez az ember az igazi retteget kíván. Emlékszik? Meséltem magának az időgépről. Úgy látszik, Suriknak sikerült a kísérlete. Akkor hát ledöfhetett volna. Őszintén szólva megérdemelte volna. Csacsi. Miféle retteget kíván? És már rég meghalt. Mondjad csak, ki halt meg, ha? Egy ismerősömről beszéltem. Őt is Ivánnak hívják. Olyan... Te csábítottad el a bolyárnét? Én, tetszik tudni, férfiak vagyunk. Azt mondod, hogy férfiak vagyunk? Korsz kutya kölyke néz a tükörbe, azután szólj, jó? Zinaida, súgjam már valamit régi... Isa, púr és homu, vagy cáratyuska, könyörüljön. Egyébként maga engem félreértett. Igen. Persze, hogy félreértettelek, mert elkukullottál. Sajnos én nem ismerem a régies beszédet. Szereted a bolyárnét? Szeretem. Szívemből. Nem csodálom, mert gyönyörűséges a bolyárné.
Alabástrom a bőre, bíbor, ajaka, teste, nátszál. Mit akarsz még, te parázna barom? Semmit. Akkor vedd asszony feleségül, a herceg elbocsátja. Ezennel megkérem a kezét, kedves Zinaida. Halló, Gálocska? El fogsz ájulni. Szenzációs újságot mondok. Jákin dobta a kehes kolleginát, és rábeszélt, hogy repüljek vele Gágrába. Te angyal bőrbe bújt pokolfajzat, ha valami rosszat hallok rólad, csikákon végre. Ne várj a cár szavába. Parancsára. Neked adom a bundámat, ez megvéd mindentől. Köszönj meg gyorsan. Földig hajolva mondok, köszönetet kegyelmednek. Hatalmas uralkodó. Ilyen öltözékben ma már nem mutatkozhat. Az emberek még félreértenék. Hatalmas sárgos Isten, elfelejtettem, hol vagyok. Én elkárhozott teremtőm elfelejtettem. Tessék átöltözni, Iván Vassziljevics. Ó, ördögi ruhák, kísértő próba. Én elkárhozott lélek. Úgy érzem, megzavarodtam. Bunda, cár, rettegett Iván személyesen. Fejezd be a sopánkodást. Na és rettegett Iván, mi ebben a különös? Menj és segíts a cárnak átöltözni. Igenis. Halló, Váva? Te most el fogsz ájulni. Istenem! Hogy mennyire hasonlít a tömmegbizottunkra? Komolyan mondom, nagyon jól áll. Kedves cár, mennünk kell. Zinaida jól mondja, már így is lekésük a repülőt. Fel és le egy az út. Igazán mondom, mindent nagyon köszönök önnek. És tudja, ön nagyon temperamentumos ember. Halló, Súrocska? Képzeld, Jákin olyan szerelmes belém, mint egy kamasz. Megkérte a kezemet, és épp most indulunk a nászuszunkra. Csókollak! Mehetünk! Minő gyönyörűség, Istenem, áldalak. Áldalak. Cigi szünet. A svéd király követei! Mi történt, Fegya? A svéd király követei bebocsátatást kérnek. Vezessék be a követ polgártársakat. Zordulj meg. Zord pofát vág. Der großer König, das schwedische Königreich, zehende mich, seinen Tränen innen, kühnen, Zar, es
Moszkvai nagyherceg, Iván Vassziljevics, mindenek orosz cár. Milyen jól beszél a főkövet. Tudni szeretném mégis, Damit mit mondtak die el. Frage Fogalmam sincs róla. von Kema Tegyünk würdig, Rumpolwürdige. Nagyon kéne egy tolmács. Volt nekünk német tolmácsunk, de az mindig ivott, ha kellett, ha nem. Forró üstben megfőztük őt. A tolmácsokra jobban kell vigyázni. Schwedischen Arme erobern hat. Felej már valamit. Majd meggebed, úgy erőlködik. Hitler kaput. Folytassa, Mr. Követ. Mi mindenben egyetértünk önnel. Kema földedet. Nagyon helyes, 100%-ig. 100%-ig igaz. Der großer König des Schwedischen... Figyelj csak, elvtárs! Bocsánat, szabad egy percre? Szeretném, ha legalább nagy vonalakban körvonalaznád, mit akar tőlem a követ. Nem nehéz kivenni a veleit. A kemai földet akarják. Különben azt mondják, megvívják erővel. Hogy a kemai földet? Ja, Kemai földedet. Oh, ja. Vigyék és váljék egészségükre, ezen nem vacakolunk. Csak nem felséges cár. Egy szár tudja, mit kell tenni. Az állam nem lesz szegényebb, vigyék csak nyugodtan. Vigyék! Bocsáss meg, hatalmas uralkodó, hogy szólok. Kegyelmes szolgádnak. Mit művelsz, te hibbant kecske? Elherdálod az állami földeket. Ne adakozz, mert nekünk nem marad semmi. Mit adni át az én királyomnak? Add át a királyodnak forró üdvözletemet. És a Kemai földet? Az ilyen kérdésekben, Követ uram, hip-hop nem dönthetünk. Meg kell beszélni az elvtársakkal. Ugorj be a jövő héten. Míg el nem felejtem, szeretnék átadni egy kis szuvenírt. Ó, tessék. Na, auf Wiedersehen, goodbye, au revoir, rövidebben, ciao. Mindenki elmehet! Az alabárdosok is leléphetnek. Az őrök elmehetnek. Mi történt veled, apuskám? A svéd követ elvesztette a melldíszét. Hogy lehet ennyire szórakozott? Vigyázni kell, ha az ember idegen helyre téved. Fyodor, mit mereszted rám a szemed? Csak nem azt gondolod, hogy én vettem el? Ugyan, bátyuska. Nincs nálad? Talán a trón mögé gurult. Nem. Ha nincs, akkor nincs. Aj, nagy baj ez. Én már másodszor sötét gyanú kínoz engem. Spack szomszéd magnetofonja, most meg a követ meldésze. Megmondanád, mire célzol? Azt kérdeztem, hogy mire célzol, te agyhúgyköves cár. A tatár herceg Edigyei kér bebocsátatást a cárhoz. Nem. Hát hogy képzeli? Mára végeztünk. Ebédszületet tartunk. A cár étkezni kíván. Milyen fenséges lakoma. Egy pillanat, kirendelte a bankettet. Ki fogja ezt megfizetni? Az biztos, hogy mi nem. Mondd, fegya, mik vannak arra felé? Itt? Nyúlmáj zsírjába főzve? Fokhagymás csukafej? Fekete kaviár? Meg piros. Ez pálcán sült, az ám. Padlizsán. Ez az élet. Na, cár, gyerjünk le. Egészségére.
Gyönyörűség. Na végre, tűzészettem érte az egész házat, ő meg csak szomszédol. Miért fordulsz el, ha veled beszélek? Iván Vasiljevics, nézze meg a lakásomat, kirabolták. Mindenemet elvitték, amit hosszú éveken át nehéz munkával összegürcöltem. Tudod, mire hasonlítasz? Bandzsítasz a részegségtől. Nem lehet rád ismerni. Kinek a ruhája van rajtad? Az importmagnetofon, az antilop kabátom. Nem látja, hogy részeg? Az arany cigarettatárcámat is elvitték. Nem áll a lábán. Hí! Hova mész? Hogy viselkedte velem? Na gyere már haza, te alkoholista! Hagy magamra busodalmamban, anyóka. Anyóka! Te szégyentelen! 5 évvel vagyok fiatalabb nálad. Na azonnal gyere haza! Asszony állat! Segítség! Megőrült! Eres, Vasiljevics! Berusnya! Asszonyi állat! Boszorka! Az igazat megválva az. Te meg miért háborgatsz? Igen, tisztelt Iván Vasiljevics. Összeállítottam a tulajdonomból ellopott tárgyak jegyzékét. 2 magnetofon, 2 filmfelvevő, 2 cigarettatárca. Kérem, írja alá. Állva nyújtasz át kérelmet a cárnak! Mit csinál? Én nem hiszem, hogy maga Ezt nem fogom szó nélkül lenyelni. Azonnal feljelentést teszek. Részeg disznó! Cárod már ítélkezett! Meghalsz, paraszt! Halló? Halló? Alkohol elvonó intézet? A férjem eszét vesztett az italtól. Késsel támadott rám. Késsel! Olyan! Megölöm ezt az utonállót! Jöjjön vele! Tessék, ez az ember a házunk aktivistája, egy fegyveres utonálló. Szár! Az a szár, aki mondja! Patkány! A rendőrség majd eldönti, ki a patkány! Rendőrség! Rendőrség! Könyörgök, hallgasson meg, ő nem bunsa. Hát akkor ki a jóisten? Rettegett Iván a cár. Személyesen. Nem érek rá, hívjon később. Hogy mik vannak manapság? Hogy mik Kérem, elmondta vannak magának mindent. manapság? Maga rendes ember, ígérje meg nekem, hogy nem szól róla senkinek. Ó, ez csak természetes, nemesi becsületszavamat adom. Köszönöm, köszönöm. Nincs mit. Halló? Rendőrség? Rendőrség? Itt Spák beszél, akit ma kiraboltak. Most nem a rablásról van szó. Teljesen tiszta ügy. Képzeljék, Timofejev mérnök a szomszédom egy element cárfrejteket a lakásában. Nem szoktam inni. Egy törrel, egy régi vágású törrel. Ha óhajtja, becsületszavamat adom. Várom. Képzeld, milyen jó kis buri lehet most Izjumban. Tőlem burizhatnak, jaj, most eszünk egy kicsit. Feja! is. Még gubbasztaszott az asztal végén. Gyere ide! Na, Seráncs, fogjan! Gyere, pajtás, igyunk pertut! Mondd csak, Fegyka, itt nálatok az ékszerboltban vesznek is ékszereket? Bízd rám. Hörpöljünk! Nagy uram! Nagy uram, a cárné kíván látni. Gondold meg, Fegya, menj a dolgodra, a kötés nélkül nincs cári pofád. Micsoda, ezt kikérem magamnak. Kivel beszélsz, fajzat? Kedves szárné, örvendek. Igazán nagyon-nagyon örülök, hogy megismerhettem. Örvendek cár, örvendek cár, örvendek cár. Jó napot, cár. Jó napot, cár, cár. Jó napot, cár. Jó napot. És most megkérem önt, fáradjon velem a mi kis asztalunkhoz. Tessék, foglaljon helyet, parancsoljon. Úgy, szerintem mi már találkoztunk valahol. Ne fűzd a csajt. Na. Fő úr, lesz szíves, még egy vesevelőt kérek. Bocsánat, egy pillanat. Mondja, elárulná nekem a becses nevét?
Marfa Vasiljevna. De szép név. Komolyan mondom, Marfa Vasiljevna, hát tényleg nagyon szép, Marfa Vasiljevna. Töltetek önnek. Ugyan. Most miért? Hát ne utasítsa vissza. Kedves egészségére. Na szóval. Ugye mindenki azt mondja, cár. Kegyed is biztos azt hiszi, hogy nekünk cároknak könnyű. Pedig folyton unalmas üléseken veszünk részt. Minden dolgozónak 2 szabad nap jár egy héten, de ez ránk cárokra nem vonatkozik. Még nem is tudjuk a végleges normánkat. Marfa Vasiljevna, falatozzon egy kicsit. Na, tessék, hogy nyugodtan egyen, ami belefér, ki van fizetve. Tudja, nekem az a véleményem, hogy a cároknak ingyen tejet kéne kapniuk, mint a csecsemőknek. Az Egészség című lapban meg is írták, hogy az idegsejtek nem regenerálódnak. Mindig csak az ország ügye. Te folyton csak munkálkodol, mint a méhek. Margó maga az egyetlen ember a földön, aki megért engem. Na, ígyom meg egy pohárkával a vesevelőre. Ugyan. Mondja, nincs véletlenül a közelben egy 2 ágyas szoba? Ő felsége nagyon szépen leszopta magát. Na. Istenkedjetek már, zenészek! Pincogjatok már nekünk valamit! Собака! Mi az, hogy kutya krimi cár? Nem engedem, hogy ilyesmiket mondjatok egy cárról! Elzüllöttetek, mert nem néztem a körmötökre. Valami tömegdalt kellene énekelnetek. Valami modernet. Kili, subudi-budi. Kili, subuli-buduli-buli. Kili. Valami ilyesmiféle. Nyugalom, Ványa, rögtön meg lesz. Bocsánat, megtudhatnám a becses nevét? Marfa Vasiljevna. Ja, persze, igen. Hát, kicsi Margó, nagy az én bánatom. Mondd a nótáját, mi belekapunk? Rögtön belekapunk. Hol van? Csendet! Счастье вдруг в тишине постучалось в двери. Неужели ты ко мне? Верю и не верю. Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Столько лет, где тебя носила. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Ты пришло, ты сбылось, и не жди ответа. Без тебя как жилось мне на свете этом. Тот, кто ждет, все снесет, как бы жизнь не била. Лишь бы все, это все не напрасно было. Táncoljon mindenki! Рука в сказке скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Рука в сказке скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой.
не напрасно было. A seregek mind föllázadtak. Azt beszélik a cár, nem a mi igazi cárunk. Kedves önkény uram, mi elvesztünk. Követelem, hogy folytassák a bankettot. Hogy elvesztünk? Mi történt? Gyorsabban, hallod, gyorsabban, te bolyár, vigyél vissza a palotába. Türelem, kegyelmet 3 perc múlva úton lesz. Rögtön, Iván Vasiljevics. Addig maga nyugodtan öltözzön át. A fenébe. Dohányzik? Nem dohányzik. Nagyon jól teszi. Én sem dohányzom. Nos, ki is maga tulajdonképpen? Isten kegyelméből, cár. Becenév? Csendet. A neve? Mi Rurikok vagyunk. Keresztneve? Iván Vasiljevics. Iván. Születési év? Krisztus után 1533. esztendőben születtünk. Viccelünk? A Flintstone családból a kőkorszaki szaki. Hallgass! Hol lakik? Palotában. Hát, miféle palotában? A címét mondja, jó ember! Azt mondd meg, bolyár, mivel vádolsz engem? Mindjárt megmondom neked, ki a bolyár. Spakhoz maga hatolt be? Spakhoz? Igen. Bevettem kazányt. Bevettem asztrahányt. Rebenyt bevettem. Spakkot nem vettem be. Itt van! Részeges disznó végre a rendőrségre kerül! Megmondanák kicsodák maguk. Én ennek az alkoholistának a felesége vagyok. Hazudsz! Hogyan lehetné te a feleségem, vénpanya? Hallja, megbolondította az ital. Engem nem ismer meg, ezért hívattam orvost is. Értem már. Éreztem, hogy valami nincs rendben nála. Kazányt bevette meg, asztrahány. Azt mondja, hogy ő retteget nyilván. Delirium tremens. Tipikus eset. És mondja, mi a rendes neve ennek a betegnek? Bunsa Iván Vasiljevics. Hazudsz! Rima! Látni se bírlak! Figyelem! Felkészül Iván Vasiljevics! Élve fogjuk el a trombitorlókat!
legfinomabb cári étel a padlizsán! Ivan Vasiljevics, siessen már! Isten vele! Élnek! Igen, ha elmesélem, senki se hiszi el. A rendőrség elhiszi, maga még felelni fog a társadalom ellen elkövetett bűneiért, huligán. Száratyuska, várjon csak! Történt valami? Itt maguknál a lépcsőházban rendőrőrjáratok cirkálnak. Ja, ez azért van, mert a barátját Spakkot ma kirabolták. Hogy? Na nem mondja. Még egyet letartóztattunk. Engem nem kell letartóztatni, nem kell őrmester eltárs. Én magam jöttem, hogy mindent bevalljak. Önként szeretnék a lelkemen könnyíteni. Örömmel megadom magam szocialista hazánk rendőrségének. Bízom önökben. Kicsoda maga? Bunsa, Iván Vasiljevics. Tehát azt állítja, hogy ön Iván Vasiljevics Bunsa. Hát... A papírjait kérem. Aha, otthon hagytam. Ne siessen. És ki tudná önt igazolni? Na, hát a lakók közül bárki, vagy hívják ide a feleségemet, Uljana Andrejevnát, ő mindig igazol engem. Igen. De ön az előbb valamit őszintén be akart vallani. Igen, hát kérem, nem saját jó szántamból, hanem Miloszlavszky herceg kényszerítésére ideiglenesen cári teendőket láttam el. Miről beszél? Maga is szár? Igen, én vagyok retteget Iván a cár. Hazudsz, kutyafajzat! Én vagyok minden oroszok cárja! Segítség! Huligán! Fékezzék meg! Mindent elvittek, amit hosszú évek munkájával gyűrcöltem össze, mindent. 3 magnetofont, 3 külföldi filmfelvevőt, 3 arany cigarettatárcát, antilop kabátot. 3. És még ők harcolnak, hogy mielőbb elnyerjék a kultúrát ház megtisztelő címét. Uljana Andrejevna, válaszoljon nekem, ki ez az ember? Már megmondtam magának, hadnagy eltárs, a férjem Iván Vasiljevics Bunsa. Ne félj, majd kigyógyítanak téged. Nagyszerű, és ez az ember ki? Trónvitorló. No, erről még beszélünk. Úgy ám. Szóval ki ez? A férjem. Iván Vasiljevics Bunsa. Majd te is meggyógyulsz. Tehát magának 2 férje van. Hát igen, 2. Mindkettő Bunsa. Igen. Téged is kigyógyítanak? Téged is kigyógyítanak? És engem is kigyógyítanak? Amit maga mesélt, az fantasztikus. A szemtanúknak mindig hisznek. Én az ön helyében leülnék és megírnám, amit láttam. Ülni még lesz időm, nem kell elsietni. Uljana Andrejevna, én cár voltam, de nem csaltalak meg. A cár
még el akar csábítani, de nem hagytam magam. Esküszöm. Az ördög vigyel! A kezünkben volt Miloslavski! George Miloslavski? Persze! Letartóztatni azonnal! Igenis! Várjatok! Várjatok! Fogjátok el Miloslavskit azonnal! Győződve róla, hogy magát visszaküldtem. Siess, herceg, csavargass gyorsan a masinádat. Hogy hol volt idáig? Hol? Majdnem bevittek a sitre. Üldöznek, herceg, üldöznek, igyekez az Isten szerelmére. Menjen, Iván Vassziljevics, menjen! Gyorsabban, Iván Vassziljevics! Futok már, futok, jaj! Istenem, ó, az én nagy bűnöm! Pusztulj, gonosz állat! Így áldjon, herceg! Szerencsés utat tartson meg jó emlékezetében, Iván Vassziljevics! Tűrön tovább. Az egész ház áram nélkül van maga miatt. Úgy tűz a lakókból. Tudja meg, hogy panaszt fogunk tenni megfelelő helyet, érti? Magukat már kiengedték a bolondok házából? Magyar! Mary! Szégyentelen huligán! Micsoda Mit képzel, kivel beszél? Nehogy azt így hogy elmegyünk az esek mellett, de nem áll! Igen, a társadalmat támogatja őket, hogy szerint értelmiségieket. Szittatja állását, a lakókat meg bosszantja. Hogy az ilyen nyikhajok tanulhassanak, és most ez a hála, tessék! De hát, csak képzelődtem volna. És ha mégsem, rettegett Iván. Miloslavski. De hiszen Zinaida is elhagyott. Ugyan, hülyeség, rémséges, lázálom. És ha mégsem. Ó, Szent Isten, hogy lehet így élni, a szoba tele füstölve? Nyilván még nem is ebédeltél. Nem mentél Gágrába? Miket mondasz? Ez a masina teljesen elvette az eszedet. Mitől van ez a púpa fejeden? Ó! Zina, őszintén mondd meg, hol voltál mostanáig? Próbán szívem. Jól van, nem köntörfalazok. Mondd, szereted Jákint? Miféle Jákint? Megőrültél, Sulik? Ne komédiázz! Azt a filmrendezőt! Nem ismerek semmiféle Jákin nevű rendezőt. Komolyan? Becsület szavamra. Urán!